A Tech2 néztek itt a Huawei-től Londonban, megkaptuk a Huawei Ascend P6 telefont itt a kezünkben, és látjátok, egy nagyon szép kis készülék, mint persze Android van installálva, 4,7 inch-el, nem is túl nagy. Főleg itt van a kezünkben 3 készülék, ahogy látjátok, összehasonlítva például a Samsung Galaxy S4, ami alatta van, és az Apple iPhone 5-tel látjuk, hogy tényleg nagyon vékony. És először azt hittük, hogy olyan vékony, hogy bele se fér a főrat a dugó, mert nem is látunk itt oldalt igazából sehol sem semmit, ahol be lehetne dugni. Csak egy micro USB van a tetején igazából, meg egy kis mikrofonjuk. A másik oldal, meg hogyha megnézzük, itt van a SIM kártyaolvasó, meg utána micro SD, egy hangerőszabályzó és egy kis bekapcsgomb. Alul kicsit le van kerekítve, műanyag az egész, és ott a mikrofonnak persze a lyuka. De itt ez a pin igazából, ahol itt ez a fém darab itt kiáll, ezt ki tudjuk venni, és akkor azzal ki tudjuk nyitni a SIM kártyát és a microSD-t, és oda jön be a fülrugó is igazából, úgyhogy tényleg lehet amúgy úgy is használni. Hogyha oda bekapcsoljuk, látjuk, egy nagyon szép kis UI van rajta, és több mint 100-at lehet majd kiválasztani az online shopból itt használatra. Mint persze jobbra-balra tudunk menni, tudunk használni a programokat, és a Huawei-nél továbbiakra sincs olyan, hogy Android menü külön, hanem tényleg mindegyik programot használunk, ki tudjuk ide rakni az első oldalra. Kicsit részletesebben a szoftverben mindjárt meg fogjuk nézni egy következő hosszabb videóval, addig is reméljük, hogy tetszett nektek ez az első rövid videó, a Huawei Ascend P6-tal bemutatva. Nevem Gábor Balázs Londonból, köszönöm, benézzetek, és legközelebbig!